Biztos, hogy te is észrevetted, hogy mennyire betört a mesterséges intelligencia mindennapjainkban. Ez a videózásban is megjelenik. Tudta, hogy láttál már olyan gyönyörű szép videót, amihez a mesterséges intelligencia generált képeket és egy gépi hang olvasta fel. Na most engem ez nagyon elkezdett érdekelni, és utána jártam, hogy mivel lehet ilyen videókat csinálni játszik könnyedséggel. Találtam egy programot, amivel tényleg gyerekjáték ilyen videókat előállítani, és ezzel emberek komoly pénzeket keresnek, tehát YouTube csatornákat húznak fel erre, rengeteg követőt szereznek, és dollár 10 000-eket keresnek vele. Úgyhogy ennek jártam utána, szeretném megmutatni neked is ezt a programot. És csak úgy kíváncsiságképp létrehoztam egy TikTok csatornát is, Bölcsességfüzér néven, ez az én csatornám. Alig egy hét alatt majdnem 4000 követőt sikerült szereznem, most ráfrissítek, lehet, hogy még több lett, tehát látod 58-ról 62-re nőtt, tehát rohamosan növekszik, mondom, nincs egy hetes a csatorna, és vannak már komoly nézettséggel bíró videóim, 204 000, 110 000, 105 000, 121 000, 61 000, tehát látod azért ezt nagyon szeretik az emberek. Megmondom őszintén, hogy én kicsit féltem, hogy majd fikázzák, hogy jaj, a gép beszél, gép olvassa fel, mennyire személytelen, de azt kell, hogy mondjam, hogy egy darab negatív komment nem jött. Tehát elképesztő, hogy mennyire szeretik az emberek, és nézd meg, erre is 483 komment jött. Tehát ennek nagyon is van alapja, ezzel lehet pénzt keresni, úgyhogy most a következő tervem, hogy nem magyarul, hanem angolul indítok egy YouTube csatornát, ahol először short videókkal tolom fel a feliratkozókat, és akkor utána gyártok ilyen szélesebb 16:9-es videókat, és elérem a bevételszerzési küszöbet. Magyarul már van ilyen csatornám amúgy, de nyilván angol piacon még több pénzt lehet ebből szakítani. Szóval mondom, ezt csak úgy példának mutatom, hogy ez tényleg működik. Ezt mindezzel a programmal csináltam, és imádják az emberek. Ez volt egy kis kitekintés, vágjunk bele a dolgok közepébe. Erről az oldalról lenne szó. Itt a videó alatti leírásomban találsz linket, amire ha átkattintasz, akkor ingyenesen ki tudod próbálni. Én a fizetős verziót használom, abból is a prémiumot, mert nagyon megéri, tehát itt 600 percnyi anyagot tudsz csinálni egy hónapban, és több plusz funkciót ki lehet vele használni. Megmutatom, hogy működik a program, tehát én már beregisztráltam, belépek, és akkor itt találom magam, itt tudok létrehozni új videót, rámegyünk, hogy new file, itt el lehet nevezni, hogy mi legyen a videónak a neve, itt most leggyorsabb sportkocsik, ez lesz a videó témája. Itt ki lehet választani, hogy milyen formátumban szeretnénk a videónkat, álló formátum, ilyen YouTube Shorts, vagy TikTokra, vagy pedig ilyen fekvő formátum, klasszikus 16:9-es, ami mondjuk YouTube-ra jó. Most nézzük meg egy ilyen portrét, egy ilyen YouTube Shorts videónak. Itt ki lehet választani, hogy mi alapján hozza létre a tartalmat. Én ezt az ID-ját szoktam használni, ez a legjobb. Lehet még olyat, hogy blogból, hogy megadsz neki egy link URL-t, és akkor abból a mesterséges intelligencia összeállít egy kis szöveget, de ez magyar nyelven nem működik sajnos sokszor, szóval ezt annyira nem használom, de ez az ID, ez verhetetlen, ez valami csúcs szuper, úgyhogy ezt bemutatom, rámegyünk arra, ugye itt ki van választva a nyelv, hogy milyen nyelvről milyen nyelv, milyen dialektussal mondja, magyarban egyébként 4 hang van, majd ezt is megmutatom, rámegyünk, hogy submit, és akkor ide a prompt parancsorhoz be tudjuk adni, hogy miről szóljon ez a videó. Itt, amit megadunk, ez alapján fogja legenerálni a mesterséges intelligencia szövegünket. Tehát egyszerűen ide beírom, hogy leggyorsabb sportkocsik, utána itt meg lehet adni, hogy milyen hosszú legyen a videó, mivel hogy ilyen állóformátumot csinálunk, most maximum 1 percesre hagyom, és hogy milyen képeket használjon a illusztrációként, van ez a stock média, ez amúgy rendkívül gazdag adatbázis, tehát ebbe is nagyon jók vannak, mozgó videók, de ami nagyon tuti, ez az AI média, amikor ilyen mesterséges intelligencia által legenerált képeket használ, ezen belül is be lehet állítani többféle stílust,
Ez a cinematic, ez van alapból beállítva, ez ilyen valósághű képeket hoz létre, ami még nagyon jó, ez a fantasy art, ez meg egy kicsit olyan mesevilágbeli képeket hoz létre. Ezt a kettőt szoktam ötvözni, attól függ, hogy mi a videóm témája. Most hagyjuk ezen a cinematikon, ez kicsit olyan valósághűbb, és akkor rányomunk a Submitra, és akkor elkezd dolgozni. Itt látjuk a csúszkán, hogy épp hol tart, nem kell neki sok idő, addig hátradőlhetünk, és kivárjuk, amíg elkészül. Jó, el is készült. Látod, itt látszik, amiket legenerált szövegeket. Csúcs sebesség a világ leggyorsabb sportkocsijai. És akkor így le tudjuk játszani, meg tudjuk hallgatni, hogy milyen is lett. Csúcssebesség a világ leggyorsabb sportkocsijai. Ez a nap, amire vártál? A leggyorsabb sportkocsikról beszélünk. Na, látod, így néz ki. Amúgy bele tudsz nyúlni. Tehát, hogyha belekattintunk, akkor át tudjuk írni a szöveget, illetve be tudjuk állítani, hogy legyen felirat, ne legyen felirat. Hogyha legyen felirat, akkor az hol legyen a videón, középen, fölül. Akkor tudjuk változtatni a feliratnak a betűtípusát, nagyságát, illetve hogy mi alapján olvassa fel. Ezt a highlightot szoktam használni, mert akkor így kiemeli éppen az adott szót, amit épp olvas. Itt tudjuk változtatni a hangot, Tamásról Noémire, mondjuk Tamást meg a Noémit szoktam használni. Így tudjuk átírni, hogyha esetleg szükség van rá, már pedig magyarul sokszor szükség van rá, hogy kicsit korrigáljuk, mert azért a mesterséges intelligencia inkább angolból profi, magyarra átfordítja, de ott néha vannak benne hibák, de láthatod azért ennyit azért csak meg tudunk tenni, ha már ilyen jól megírta helyettünk a szöveget, meg kitalálta a dolgokat. Tehát itt így végig tudjuk nézni a kész videónkat, látod, hogy milyen fantasztikus képeket generálta az AI nekünk. Egyébként, hogyha nem tetszik valamelyik kép, akkor azt tudjuk módosítani. Például itt látod, ez egy kakuk tojás, itt valahogy nem értette a szöveget, egy sportcsarnokot rakott be, megkeressük ezt a jelenetet, ez a Skin 2, és akkor egyszerűen ide rákattintunk a képre, és akkor itt ez a stock könyvtár, amikor ilyen kész videókat tudunk használni, illetve itt a Generate-tel tudunk legenerálni, mert ugye ez nem sikerült neki, hogy beírjuk angolul, hogy Sports Car. És akkor rányomunk a Generate-re, illetve itt még tudjuk a stílust változtatni. Jó, rányomunk, és akkor rövid időn belül legenerál egy olyan képet, ami a sportkocsihoz passzol. Oké, ha nem tetszik egyébként, akkor újra tudjuk generáltatni vele, de nekem ez tetszik, úgyhogy erre rámegyek, hogy oké. Egyébként majd még mutatok, hogy milyen lehetőségek vannak itt a képeknél, de ez az álló formátum, ez tényleg YouTube Shortsra, illetve TikTokra jó. Amit ajánlok, hogy a zenét azt vedd le, mert YouTube az 10-ből 9-szer mindig problémázik, hogy jogvédett zene van a videó alatt, és azzal nem lehet pénzt keresni. Szóval hiába nagyon jó, meg tök trendi, meg passzol hozzá, én azt mindig alapból ki szoktam törölni. Ha TikTokra töltök fel videót, akkor pedig ott adok neki zenét, de a YouTube az nagyon nem szereti ezeket a zenéket, úgyhogy azt mindenképp javaslom, hogy törölt ki. Mert ugye azért csináljuk ezt, hogy pénzt keressünk vele. Hogyha egyébként azt szeretnéd, hogy mondjuk Tamás helyett Noémi olvassa fel, akkor kiválasztod a Noémit. Ezt bepipáljuk, hogy az összeshez a Noémi olvassa fel. És akkor onnantól nem kell egyesével vesződnünk vele, hogy mindig egyenként, jelenetenként írjuk át, hogy Tamásról Noémire, hanem akkor végig Noémit veszi alapul, illetve amint még tudunk, a felolvasás sebességét tudjuk itt változtatni.
ez a 100-on van alapból, hogyha kicsit látod, hogy hosszabb lett a videó, több mint 1 perc, YouTube Shortsra nem lenne jó, akkor kicsit fel lehet gyorsítani, mondjuk ez a 115-120 a maximum, ami úgy élvezhető, nem nevetséges. Oké. Egyébként mondom, itt a csúszkával tudsz így haladni, nézni, illetve hogy kikattintasz és elindítod, akkor ki fog érni, hogy hány perces a videó. Látod, ez most 1 perc 34 másodperc, tehát ez sok. Akkor célszerű néhol lerövidíteni a szöveget, egyszerűen kitörölsz belőle részeket, vagy komplett jelenetet kitörölsz. Itt lehet törölni, hogyha így rámész az adott jelenetre, akkor itt a kukával ki tudod törölni, illetve hozzá is tudsz adni jelenetet, itt a plusz gombra kattintva. Sőt, még itt legalul, hogyha erre a kis varázs gömbre kattintunk, akkor generál még egy mesterséges intelligencia által írt szöveget az adott témához. Hogyha keveselted, vagy valamelyik nem volt jó, kitörölted, akkor látod, most egy ilyet írt hozzá, pluszba, hogy kövess minket. Itt tudod a jeleneteket följebb csúsztatni, hogyha máshogy szeretnéd a sorrendet. Jó, miután elkészültél, átírtad a szöveget, leellenőrizted, érdemes végignézni, átfutni, hogy minden jó-e, akkor itt a download gombra kell kattintani, és akkor először le kell exportálni. Először rányomsz az exportra, start, és akkor szépen elkezdi lerenderelni. Jó, miután végigment a csúszka, akkor kiírja, hogy elkészült, és akkor le tudjuk tölteni a fájlt a saját gépünkre, és akkor onnan fel tudjuk tölteni YouTube-ra vagy TikTokra. Még amit itt akartam említeni, hogy át tudunk állítani állóformátumról 16:9-re, egyrészt itt a videón belül. Célszerű amúgy elmenteni más néven, tehát hogyha Files-ba bemegyünk, és leduplikáljuk, tehát itt van ez a leggyorsabb sportkocsik, akkor itt jobb oldalt a kis pöttyökre menve leduplikáljuk, és akkor mielőtt elkezdenénk szerkeszteni, visszamegyünk, és átírjuk, hogy ne copy legyen, hanem tudjuk, hogy miről is van szó. Most átírom, hogy fekvő, és akkor belemegyek, és akkor itt a settingsbe átállítom portréról landscape-re, azaz fekvő formátumra, rámegyek, hogy processing. Na most látod, így a kép egy kicsit nem lett jó, de viszont ezt akartam még megmutatni, itt belekattintunk az adott jelenetbe, és itt a layoutba, hogyha rányomunk a layoutra, akkor itt tudjuk, hogy a fit, a kitöltés az milyen legyen. Ránagyítson, kitöltse az egész képet, vagy pedig a képhez igazítsa a dolgot. Ez amúgy tök jó, mert látod, ilyen szép elmosódott szegét csinálni, hogy kitöltse a 16:9-et, de tudunk még olyat csinálni, hogy mondjuk így felosztjuk, több képet rakunk az adott jelenethez, látod, fele-fele különböző elosztásokba, vagy akár 3-as képet. Megmutattam, hogy miről van szó, rákattintottam a 3-asra, és akkor itt keletkezett még 2 kép, amiket így ki tudunk választani. Most itt vagyunk a Generate-nél, de a stock könyvtárból húzok most be. Itt ugye fekvő videóról van szó, de majd úgy csinálom meg, hogy rendesen látszódjon a kép. Látod, itt akkor az egész kép látszik. Hogyha ezt átállítanám coverre, akkor viszont így ránagyít. Itt se rossz, ezt ki kell tapasztalni. Jól el lehet vele pepecselni. Igazából az a cél, hogy haladjunk, minél több videót tudják csinálni. Úgyhogy én azért inkább a content szoktam választani. Most itt kicsit hülyén néz ki, hogy ez itt pont középen van az állókép, ezt ki tudod cserélni, méghozzá úgy, hogy amit legenerál amúgy a mesterséges intelligencia, azt a My Library könyvtárba lementi, tehát oda keletkezik a kép, úgyhogy ezzel is tudsz így játszadozni, hogy akkor azt tesszük középre az állót, ide az első helyére pedig egy ilyen fekvő videós képet rakunk. Mondjuk ezt most pont ugyanazt sikerült kiválasztanom, de nem baj, keressünk egy másikat, és akkor már is pofásabb az egész. Szóval még ezzel lehet játszani, illetve még
tudunk ilyen feliratot, főcímet adni, méghozzá, ha itt csak így simán így rákattintunk a jelenetre, akkor itt ide fönt a szín sorra, akkor itt látod, itt megjelenik, hogy text, akkor tudunk egy ilyen plusz sor képződik, ahova mondjuk főcímet tudunk rakni. És akkor ide írja. Ezt is el tudjuk helyezni, hogy hol jelenjen meg. Meg különböző beállításokat tudunk még tenni. Szóval több ilyen funkció van, igazából nagyon könnyű kitapasztalni, és ez nem is tulajdonképpen nem egy program, hanem így a weboldalon belül tudsz szerkeszteni. És akkor vissza tudod nézni a fájljaidat, tudsz bennük szerkeszteni, átírni, duplikálni, hogyha már egy bejött. Szóval nagyon-nagyon hasznos, és az a jó benne tényleg, hogy az ember élvezettel csinálja, öröm vele dolgozni. Nagyon egyszerű, könnyű, és nagyon sok tartalmat tudunk vele generálni. Ne feledd, hogy itt a videó alatti leírásban van a link, kattints rá, és akkor ingyenesen próbáld ki, szerintem meg fog győzni téged is.